Csóker nevű lovával, Kisbéri félbér. Én vagyok az, aki nem jó, hogyha ajtón nyitogatom. Arra szűneg emelgető, arra kislány szerelget. Bemutatnám önöknek a csipósok ruházatát. Nagyjából mindegyik csipósunkon ugye egyforma ruha van, ami különbség a Baranyi Jánosokon, elől, illetve hátul. Két ruha látható, ami jellemző volt a Hortobágyra. Középen pedig Janikán fehér ruha látható, ez pedig a kiskunságot volt jellemző. A Hortobágyra még jellemző a kalapban viselt darutól. Kiskunságot pedig főleg a Bugat területén az árvalányhaj. Bőnadrágot viseltek, illetve bőszájú inget. Kihagyhatatlan volt a mellény, a csipós öv, az övtáska, amelyet láthatnak Janikán, illetve Jánoskán. Ugye a csizma, illetve a sarkantyú, amelyet a csikósok kifejezetten csak is a ballábukon viseltek. Kérek egy önkép jelentkezőt, hogy miért? Miért csak a bal lábon? A jobb láb sarkantyú, illetve a jobb lábon lévő, bocsánat, belakad a nyelven. A jobb lábon ugye nincsen sarkantyú, tehát fölugrásból nem sérthetik meg jogukat, ugye, mert hát a csikósok nem fölmásznak a logukra, hanem fölugranak. A fiúk éppen önöknek a puszta kilátót mutatják be. Fölálltak a loguk hátára, és így láthatnák a ménes merre jár, mit csinál. Aztán a csipóknak, a lovaknak a szerszámzata, batracot használtak,